Köszöntöm Önöket, ez a Weekend. A múlt héten már beharangoztuk, hogy a hétvégén a Honey Beast zenekar Nyíregyházára látogat. Az a szerencsés pedig, aki tudja kérdésünkre a választ, egy páros belépőt is nyerhet a szombatesti koncertre. Kérdésünk nagyon egyszerű, kinek a lánya a Honey Beast énekese, azaz Tarján Zsófi. A képernyőn látható elérhetőségeken várjuk a helyes válaszokat, SMS-ben vagy e-mailben szombat délutánig. Első vendégem pedig már itt ül a stúdióban, Méhész Zsuzsa, aki ideg vezető már hosszú-hosszú évek óta. Mióta is? Nagyon régen, legalább 20 éve. Ó, akkor vannak élmények bőven. Az apropó, amiért behívtunk téged ide, Nagy Bogi szerkesztő kolléganőmmel, hogy most hétvégén, február utolsó vasárnapján van az idegenvezetők világnapja, mint oly mindennek ennek is van lám világnapja, nemzetközi napja. Ünneplünk hát titeket és a ti munkátokat. Miért választottad annak idején a szakmát? Gondolom ez is standard kérdés, még a műsor előtt így mosolyogva mesélted a standard kérdéseket, amit kapsz, de neked mi volt az indítatás? Igazából én belekeveredtem. Tehát így van, nekem a barátaim rengeteget utaztak, földrajzszakosok voltak, és a földrajzszakosokról lehet tudni, hogy ők a legjobb helyeket is megtalálják a világ összes pontján, és engem elvittek, mert jól tudtam szendvicset készíteni, felkészültem az úti könyvből, nem nyafogtam, és a többi. És akkor ezek az utak kinőtték magukat egyébként, kezdetben csak egy autóval mentünk, utána kis busszal, utána az egyetemmel mindenki elkezdett érdeklődni ezek után, és akkor később egy nagy busszal indultunk el, és hát valahogy rám ragadt ez a szerep. De ez természetesen, ez egy ilyen, tehát ez még nem a szakma csúcsa volt, hanem egyfajta érdeklődés, és egyáltalán, mivel utazni mindig is szerettem nagyon, egyszerűen felkeltette az érdeklődésemet a szakma iránt, és ezután mentem el aztán iskolába, meg tanultam a szakmának, meg azokat a fortéjait, amik ezekhez szükségesek. Mik a kedvelt úti célok manapság? Hiszen évekkel ezelőtt szinte egyértelmű lett volna a válasz, hogy Horvátország és Görögország. Még mindig szeretjük ezeket, tudom, de biztos vannak most újonnan felkapott országok, városok, amiket igenis nagyon szeretünk mi magyarok. Hát igen, szerintem az a kérdés, hogy valaki nyaralni szeretne elindulni, vagy mondjuk várost nézni 2-3 napban, most már erre remek lehetőségek adódnak, vagy esetleg egy ilyen hosszabb, alaposabb, kalandosabb útra, vagy körutazásra kíváncsi. Hát a nyaralásnál egyértelmű, hogy a tengerparti üdülőhelyek vezetnek. Azt hiszem, ebben az évben Törökország egy picit hátrébb csúszik majd a listán, de reméljük, hogy nem sokáig, mert egy szuper hely. A városlátogatásoknál elsősorban azok a helyek divatosak, ahová olcsón el lehet jutni diszkont légitársasággal. Tehát ma már azt meg lehet tenni, hogy reggel felülünk a gépre, ha jó időben foglalunk, akkor nagyon olcsón, és mondjuk maximum egy éjszakát ott töltünk, másnap visszajövünk, és nem tudom, kávézunk Rómában, Párizsban és a többi helyen. Tehát gyakorlatilag ezek a célpontok. Hosszabb utazásra, körútra pedig az utóbbi időben nagyon divatossá vált Ázsiának azon országai, ahová korábban azért nem, jellemzően nem utazott sok magyar. Tehát egyre több embertől hallom, hogy Tájföldre, Vietnámra például nagyon-nagyon szívesen megy. Észak-Afrika, Közel-Kelet kiesett ebből most egy picit, vagy hátrébb szorult, de elképesztő sokan érdeklődnek az Egyesült Államok iránt, vagy Mexikó iránt is. Tehát mondhatom azt, hogy az Egyesült Államokba én főleg most oda járok, az elmúlt 3 évben megduplázódott az érdeklődők száma. Nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy vajon van-e az idegenvezetőknek
akkora tere, mint mondjuk évekkel ezelőtt. Gondolok itt arra, hogy nagyon sokan most már önmaguknak szervezik le az utazást, de teljesen kihagyják az utazási irodát, maguknak lefoglalják a repülőjegyet, a szállást, stb. És akkor az internetnek köszönhetően, ami érdekli őket, akkor szépen megnézik, hogy Rómában ezt érdemes megnézni, és akkor utána nézek, hogy ezt a templomot ekkor építették ilyen meg ilyen stílusban. Tehát mennyire látod azt, hogy igenis nektek kell, hogy ott legyetek, és egyáltalán mennyire volt szükséges megváltoztatni akár a hozzáállásotokat, a stílusotokat, hiszen nagyon sokan félnek attól, hogy na, biztos ettől az idegenvezetőtől is azt kapom, ez a templom az 1700-as években épült, ilyen meg ilyen stílusban. Hogy látod? Hát úgy látom, hogy teljesen átalakult egyébként, itthon is átalakultak az utazási szokások, így van, ahogy említetted, de érdekes módon szerintem a jó idegenvezetőre egyre nagyobb szükség lesz. Mert igaz, hogy úti könyvből, meg most már mindenféle mobil alkalmazásból a térképeket, a tudnivalókat, az évszámokat, sőt, még a jó történeteket is meg lehet ismerni, de az embereknek egyre kevesebb ideje van. Uh-huh. És azt szeretnék, hogyha az az idő, amit ők az utazásra fordítanak, az nagyon hatékony lenne. Tehát nem szeretnek heteket erre készülni, nem szeretnek ott időt vesztegetni azzal, hogy lekésik a csatlakozás, nem tudják, hogy mikor nyit, mikor zár, hogyan jutnak el oda, stb. De nem csak ezek a praktikus indokok miatt kérnek föl minket bizonyos munkákra, hanem azért is, mert a mi munkánk egy picit megváltozott. Tehát én azt gondolom, hogy ez a piros esernyős stílus, amit te is említettél, hogy gyakorlatilag azért vagyunk ott, korábban ez volt a jellemző, mert a társaság nagy része mondjuk nem beszél nyelvet, vagy nem jól tájékozódik. Na, ennek lassan vége lesz, és ehelyett, hogy mi egy ilyen óvónénit játszunk, ehelyett élményeket szeretnének tőlünk. Tippeket, különlegességeket, egyedi dolgokat. Mire gondolsz? Csak egy pár példát. Mi az, amit elvárnak tőletek? Elsősorban nem is az adatokat, hiszen minden fönn van az interneten, meg könyvekben. Tehát nem is az adatoknak az alapos ismeretét, bár ezt muszáj megtanulnunk, hanem a sztorikat, a hétköznapi életnek a különlegességeit, olyan dolgokat, amiket ha valaki elindul saját maga egy utazásra, akkor nagyon nagy esélyen nem tud megtapasztalni saját maga helyi dolgokat. Mondok egy példát, mondjuk a július 4-i tűzijátékot nézni New York City-ben lehet a folyópartról így a turisták tömegébe beszorulva valamit látni, és lehet olyat is, hogy egy helyi ismerősnek a tetőteraszos lakásáról egy pohár borral a kézben ünnepelni együtt az amerikaiakkal. Óriási különbség van közötte. Apró dolgok ezek. A hétköznapi életbe való betekintés. Most nagyon divatosak a gasztrotúrák például. Tehát mellőzzük azokat a helyeket, ahová a turisták járnak, meg minden úti könyvben benne van, és keressük a különlegességeket, meg azokat, ahol elsősorban a helyiekkel találkozunk. Szóval rengeteg nagyon nagy terünk van, rengeteg a lehetőség, és ami nagyon nagy szerencse, hogy egy-egy idegenvezető, amellett, hogy persze természetesen képviseli az irodát, vagy a céget, és természetesen az alapokat ismeri, illetve nagyon sok mindent ismer az adott helyről, a saját személyiségét is beleviheti ezekbe az utakba. Pár pillanattal ezelőtt említetted az angol tudást, vagy éppen bármilyen nyelvtudást. A következő vendégem amúgy egy angol nyelvtanár lesz. Nagyon sok mindent fogok majd vele remélem beszélgetni arról, hogy mennyire tudnak a magyarok, vagy mennyire nem tudnak idegen nyelveket. Kell a segítségetek szerintem még mindig sokszor. Voltak ilyen sztorik, hogy eltévedt Józsi bácsi, nem is tudom, Barcelonában, és akkor úristen, hogy találjuk meg, mert hogy nem tud angolul, se semmilyen nyelven. Van egy pár ilyen élményed, ami úgy szívesen eszedbe jut? Abszolút, minden csoportban van Józsi bácsi, és mindig eltéved. Tehát ez a standard, az egész biztos, és természetesen az egyik kedvenc ilyen eltévedős élményem, nem Józsi, hanem Lajos bácsi volt, aki 70 évesen gyakorlatilag kialakult egy csapat, aki mindig jött velem, hogyha valami új helyszínre mentem, és Lajos bácsi is mindig csatlakozott. Semmi, tehát egy szót nem beszélt idegen nyelvet, csak magyarul, de mindig megértette magát mindenhol. Activity.
Igen, és... Meg a hangosan beszélek, az mindig hangosan bejön. Is tagoltam beszél, de nagyon kifejező volt Lajos bácsi, úgyhogy például az egyik helyen nem voltunk Granadában, és eltűnt egyszerűen, nem találtuk. Egy óra múlva előkerült a szemközti kocsmából, és elmesélte, hogy ő már mindenkit meghívott sörre, és mondom, Lajos bácsi, hogy magyarázta? Hát mondtam a pultnál, hogy komám kérek két pofa sört, és adták. tehát vannak emberek, akik mindenhol föltalálják magukat, rájuk kevésbé kell figyelni, de tény, hogy azért nagyon fontos az is, hogy ne csak ismereteket adjunk át, vagy ne csak sztorikat, vagy élményeket közvetítsünk, hanem vigyázzunk az emberek biztonságára, meg arra, hogy komfortosan érezzék magukat, ne vesszenek el, ne legyenek betegek, ne történjen velük semmi különleges rossz vasárnap élmény. Akkor ünneplünk téged is, és hát az idegenvezetők csoportját. Én köszönöm szépen, Zsuzsi, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és remélem, hogy Lajos bácsi idén is megörvendeztet majd téged egy-két jó sztorival. Önöknek pedig készültünk egy bejátszással, a következő percekben a kulisszák mögé is betekinthetnek, egy kicsit érdemes figyelniük. Mielőtt még megmutatnánk, hogy hogyan is készül egy türkiszkék haj, érdemes szólni arról, hogy a tévések fodrászainak nincs egyszerű dolguk. Nagyobb odafigyelést igényel egy picivel konzultáció szempontjából, hogy megfelelő legyen a forma. Attól függ, hogy ki milyen műsorban vesz részt, mennyit van a kamera előtt, vagy éppen háttérműsor, vagy főműsort vezet, vagy éppen riporter, vagy műsorvezető is. Nagyon fontos azért meghatároznunk a színt, mert azért ti a stúdióban eléggé meg vagytok világítva, és azért nagyon fontos, hogy sokkal, ha egy erős fény alatt fényesebbnek, sokkal színesebbnek tűnik egy haj, meg tehát a fények azért befolyásolják a hajszínt. És ha már a hajszínről beszélünk, nagyon fontos, hogy vannak olyan kollégák, akik blue box, azaz kék háttér előtt dolgoznak, és így mondjuk ők nem viselhetnek kék ruhát, vagy éppen kék hajat, ám most én egy ilyen fázis előtt vagyok, ülök a székben, látják a nézők, hogy szűkíted a hajamat, de vajon miért? Mert azt megbeszéltük, hogy sok konzultáción után, hogy te azért egy picit ilyen bevállalósabb vagy, és szereted az élénkebb színeket, és így az a lényege, ha az egész történetnek azért történik ez most a hajaddal, mert lesz benne egy pici kék tincs. Manapság nagyon trendivé váltak ezek a színes hajak, a pinktől, a lilától, a kék, a zöld és hasonló színekig, minden színárnyalatban egyre élénkebb, kicsit a nagyvárosi trend irányítja ezt a divatot, a sztárok közül is, akár Katy Perryt is megemlíthetném, akár Rihannát, bármelyikük elkezdték ezeket a kék vagy szürke, mostanában a szürke hajat is. Minden esetben ezeket a színeket egyébként megelőzi egy szőkítés, mert csak ezeket a neon, úgymond neon színeket úgy tudjuk rátenni a hajra, hogyha előtte egy színtelenítő eljárást végzünk. A színtelenítő eljárást milyen gyakorisággal lehet alkalmazni a hajon, illetve mire kell odafigyelnetek? Nagyon oda kell figyelni egyébként, mert nagyon világos alaphajszín kell hozzá, és ezért nagyon körültekintően kell végezni a szűkítési folyamatokat, ezért érdemes, hogy többszöri szűkítésben gondolkodni. Nálad is már elkezdtük ezt a folyamatot, és ez már egy második fázis, és igazából így magasabb színárnyalat szükséges a szűkítéshez. Hogyan kell elképzelni az adott trend színeknek az alapjait? Ez most festék, avagy csak bemosó, színező? Egyáltalán mi a különbség ezek között? Van ilyen, hogy tartós hajszínező, az olyan szinte, mint egy hajfesték, annyi a különbség, hogy a hajfesték és a színező között, hogy ammóniamentes, ez pedig egy ilyen mix színek, ami egy olyan 6-10 mosásig elegendő, attól függ, hogy milyen samponnal mossuk a hajunkat, mert vannak olyan samponok, amelyek ugyebár ezeket a színeket jobban kimossák a hajból. Például az ilyen érdemes az ilyen szulfátmentes samponokat elkerülni ilyenkor. Mi az, amivel még tudnánk ápolni, vagy tartósabbá tenni mondjuk a beszínezett élénk zöld, piros, vagy éppen kék hajunkat? Mindenképp az ápolás és a kolor, samponok és barzsamok használata.
Mennyire gyakori amúgy Nyíregyházán, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, hogy bevállalják ezt a hölgyek, férfiak, és egyáltalán kik vállalják be? Fiatalok, akik követik a trendet, inkább a, úgymond a nagyvárosi lét, a metropolita létforma, lényegében inkább a fiatal korosztály, de azért idősebb hölgyek között is találni bevállalósabbat. Egyes statisztikák szerint a magyarok háromnegyede nem beszél semmilyen idegen nyelven. Teljesen megdöbbentem, ezért is hívtam meg Császár Zoltán tanár urat. Szervusz! Jó estét, szia! Főleg az angol fekszik neked, angol nyelvtanár vagy. Nem tudom, hogy beszélsz más idegen nyelven, Zoli? Igen, beszélek, de gyengén, németül. Ez abszolút jó, hogy te már nem vagy benne ebbe a háromnegyedes statisztikába. Tényleg ennyire durva? Ennyire nem beszélünk más nyelveken? Hogy látod? Hát a felmérések azt mutatják, hogy igen, elég durva a helyzet, és ezért azt gondolom, hogy nagyon fontos promotálni a nyelvtanulást. Örülök is, hogy itt vagyok ma egyébként ez ügyben. A médiának szerintem van ebben pici szerepe, segíthet ebben most, ahogy ti is ezt teszitek, de ez kitűnő lehetőség. De alapvetően nyelvet tanulni nem varázslat. Tehát az átlagembernek is elérhető tudás. Vannak remek országok, mint Norvégia, Dánia, Hollandia, ahol nem csak egy-kettő, hanem néha három nyelvet is beszélnek már 10 évesen a gyerekek. Tehát nem egy olyan kihívás, amely nem leküzdhető, csak valamiért nálunk ez nem működik olyan tökéletesen. Hogyan lehetne tenni ellene, hiszen az elmúlt években egyre több óvoda, vagy éppen bölcsőde rálépett ezen pályára, és azt mondta, hogy már a kicsiket 2-3-4 éves koruktól szoktatjuk mondjuk angolra, németre, franciára, és így tovább. Ez lehet amúgy az egyik megoldás, hogy már kisgyerekkorban, vagy várjuk meg, amíg a gyerek megtanul a saját anyanyelvén, és akkor utána kezdjük el erőltetni, vagy éppen nem erőltetni ezt a dolgot. Vannak erre is különböző egyrészt álláspontok és mérések. Most éppen szerencsém van egy ilyenben részt venni, tanulmányozunk különböző szakírók által írt könyveket erről a témáról, és az a megfigyelhető, hogy túl korán kezdeni a nyelvtanulás nem mindenképpen szerencsés. Olyan 10 éves kor előtt nem alakul ki az elvont gondolkodás, elvont fogalmakról való gondolkodás, amely segíteni mondjuk a nyelvtanulást. De vannak ellenpéldák is, tehát beszélhetünk mondjuk kétnyelvű vagy két állampolgárságú szülőkről, ahol a gyerek picikorától két nyelvet hall, és kitűnően megtanulja mind a kettőt. Úgyhogy nincs egyértelmű recept, de az mindenképpen fontos a felmérés eredményeképpen, hogy mi úgy látjuk most, hogy olyan 10-12 éves kor előtt nagyon komolyan nyelvet tanulni nem mindenképpen célszerű, játékosan, tényleg egyéb módokon célszerű, de nem mindenképpen segíti majd a későbbi fejlődést. Az oktatási rendszerünkben abszolút mindenmentesen kérdezem, amúgy vannak hibák, olyan hibákra gondolok, amiket mondjuk te észlelsz, vagy éppen a társaid, pedagógus társaid, amin mondjuk szívesen változtatnátok, hogy még most gördülékenyebb legyen ez az egész nyelvtanulás a magyaroknak? Persze, nagyon sok hibáról beszélhetnénk, most nyilván nincs erre idő, meg lehetőség, persze, hogy belemenjünk mélyebben. Vannak kezdeményezések különböző iskolákban, pár olyan dolgot kiemelnék, amely pozitív. Mindenképpen az, hogy nem célszerű korosztályokra bontani a gyerekeket, tehát hogy nem kor szerint beosztani őket egy nyelvi csoportba, hanem inkább a nyelvtudás szint szerint. Megmérni azt belépéskor egy iskolában, hogy korábban hol tanult, milyen készségei vannak. Ugye mindenki más, előfordul az is, hogy élt külföldön már a gyermek, akkor miért kerülne be egy olyan emberrel egy csoportba, akivel egykor ugyan, de soha nem találkozott még idegen nyelvvel. Ez mindenképpen gátolja majd a fejlődését, a másikat meg frusztrálja, tehát bután érzi magát egy olyan gyerek mellett, aki már folyékonyan kommunikál. Tehát első lépés az lenne szerintem, hogy nem kor alapján beosztani őket egy csoportba, hanem tudásszint alapján. Akár mondjuk, mint egy nyelviskolában, ahol írnak egy szintfelmérőt a tanulók, és akkor lehet, hogy ez a csoport abszolút vegyes, van ott 30 éves, 12 éves, és így tovább. Ez egy abszolút jó kezdeményezés. Hogyha már nyelvtanulás, akkor én gondolok mondjuk az úszásra. Nagyon sok olyan ismerősöm van, aki úgy tanult meg úszni, hogy az aktuális úszó mestere szó szerint beledobta a vízbe, és mondta, hogy
kapálóz, egyszer csak összejön ez az úszás dolog. Érdemes amúgy például ezt megtenni a nyelvtanulással, és gondolok itt arra, hogy annyi lehetőség van manapság, Erasmus program, diákcsere lehetőségek, érdemes ilyenben gondolkodni a ma fiataljának, aki ezt mondjuk könnyedebben megteheti? Szerintem igen. Ugye a világunk az kinyílt régóta már, és a tanulásnak nagyon sok fajtája van. Nem csak iskolában, könyvből lehet tanulni, lehet spontán tanulást is elérni, és amikor valaki idegen nyelvűek közé megy, külföldre, akkor igenis van erre példa, és azt kell mondjam egyébként, hogy nem az a fő kérdés, hogy milyen jó módszer, hanem milyen az a személyiség, milyen az az ember, gyermek, akiről beszélünk, őt megvizsgálni, hogy számára mi működőképes, és egy ilyen divatos szóval ilyen blended módszerrel, tehát egy ilyen kevert módszerrel kialakítani számára azt a mixet, ami neki a legjobb. Sok tudós vizsgálja ezt, hogy az implicit vagy explicit, csúnya szó elnézést. Az explicit tanulás azt jelenti, hogy elmagyarázom akár magyarul a nyelvtani szabályokat, hogy megértse. Van, akinek ez működik, de nagyon sok példa van arra, hogy impliciten működik. Nem kell magyarázni nyelvtani szabályokat, semmit egyáltalán, hanem csak beszélgetni az élő nyelven. És az agy magától leszűri a szabályokat, szépen lassan, és beépülnek a szabályok. Anélkül, hogy bárki elmondaná, hogy most miért egyes szám, harmadik személy, többes szám. Tehát fel sem merülnek ilyen szavak, csak beszélgetünk. Ez is működik. Úgy kezdted a beszélgetést, a beszélgetés elején említetted, hogy a médiának nagyon nagy szerepe lehet amúgy a nyelvtanulásban. Én külön örömmel vettem azt, hogy vannak olyan csatornák, amiknél beállíthatod tévénézésnél is, hogy mondjuk magyar szinkronnal akarod te nézni az adott műsort, vagy az eredeti mondjuk angol, német, bármilyen nyelven szeretnéd azt hallgatni, látni. Ez is segíthet a hétköznapokban, akár egy felnőttnek, diáknak? Egyértelműen nagyon sok barátom van, aki Erdélyből származik, vagy ott élt, és ők kimondottan azt mondják, hogy számukra a nyelvtanulás azért könnyű, mert a televízióban semmilyen film nincsen szinkronizálva. Aha. Most a magyar szinkron az ugye kitűnő és világszínvonalú, ezt elismerjük és tudjuk jól, de valóban van szerepe annak, ha valaki egy filmet, amit szeret, ami érdekli őt, idegen nyelven próbál nézni, akár felirattal, az az akusztika, az az intonáció, az a kiejtés, az szépen lassan beszűrődik. Tehát az agyunk azért nagyon sok mindenre képes, nem csak tudatos tanulás létezik, ahogy mondtam, hanem tudat alatti is. Tehát ha csak megy a tévé a háttérben és angolul szól, annak hatása lehet a nyelvtanulásra. Vannak tapasztalataid bőven. Hány éve foglalkozol tanítással, angol oktatással? Nagyon régen, meg kell számolnom az éveket, szerintem 20 éve. Biztos vannak azért szaftos sztorik, amiket vagy hallottál, vagy megéltél az adott nyelv tanulásával kapcsolatosan. Vannak olyanok, amikre úgy szívesen emlékszel vissza, vagy akár a nézőknek szívesen elmesélnéd? 2-3, gondolkodtam ezen, van-e ilyen történetem? Igen, van. Az egyik az, hogy ugye a magyarok mennyire nehezen szólalnak meg, amiatt, hogy szégyelik a kiejtésüket néha, vagy úgy érzik, hogy nem. Igen, abszolút. És én dolgoztam USA-ban, ahol volt szerencsém egy olyan helyen dolgozni, ahol 17 különböző angol nyelvet beszélő országból voltak ott kollégák, munkatársak, és amikor például az új-zélandi elkezdett beszélni valamiről, akkor láttam az amerikaiak arcán, hogy így nem tudják, hogy mi történik, hogy miről beszél. Tehát egy nyelvet beszéltek, de annyira más verzióját, hogy komoly idő telt el, amíg megszokták egymást. Ez az egyik, ami érdekes szerintem, és azért nyilván az angol meg a német nyelv is annyira elterjedt a világon, hogy rengeteg variációja alakult ki az évek során, hosszú évek során. Beszéltünk tájszólásról, dialektusról, akcentusról, ezek miatt azért vannak félreértések. Van azonban egy mesterséges félreértés, nálam előfordult egyszer nagyon régen, valahol vidéken, az ország nyugati részében, hogy nyelvvizsgáztattam, és egy fiatal, nagyon tehetséges diák egyébként vizsgázott nálam, feltettem a kérdéseket angol nyelven neki, ő folyékonyan válaszolt, kicsit gondolkodtam, hogy mit mondhat, de válaszolt rá, majd tettem a következő kérdésemet fel, arra is válaszolt, és így mentünk tovább, és minden gyakorlat végén gyakorlatilag azt éreztem, hogy ő úgy érzi, hogy most ez kész, megcsináltuk, jó volt, és az egész furcsaság az volt, hogy ő beszélt valamilyen nyelvet, csak én nem értettem, hogy milyen nyelv. Tehát amit mondott, ebből egy szót sem értettem, pedig angolul beszélgettünk elvileg. Átment a vizsgán?
Nem, sajnos nem. Pont emiatt gondolom. Igen. Én köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Rengeteg mindent tanácsoltál, tehát azért ott le lehetett szűrni, hogy mi lehet a jó irányvonal, meg hát az, hogy kinek mi jön be. Igen. Ez is nagyon fontos, hogy rájöjjünk, hogy hogyan tanuljuk az adott nyelvet. Köszönöm szépen, Császár Zoltán, hogy itt voltál. Köszönöm én is. Mi kell, mi kell, mi kell.